Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swamiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Paritanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Rasa Adi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Gauranga Gurachana Gopyada Kopa Vriksham Gopala Gadaratidam Yatishinha Gora Govindeshikaram Satatam Mamani Uttama Adama Kichuna Bachila Jachya Dileka Kola Kahe Premananda Emama Gauranga Hridoya Dariya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga La Gaurangera Namare Je Jana Gauranga Bhaje Sehoyamara Kamare Hare Krishna Hare Krishna. Chaitanya tried and read it in Hungarian. Hare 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 Rama. Van valakinek? Gornitai Prabhu. Gornitai Prabhu. Hungarian Sisi. Adilila Hungarian Sisi. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Yashaiva Kadambuja Bhakti Lavya Premadhidana Parama Punata Tasmai Jaganmangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madhgavirapi Gopala Srikhaya Kripaya Jati Tadaiva Sambhaya Viva Rishayustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunatapta Vallabha Pahiman Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Brinda Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda
Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I wanted to read something today from the Adi Leela chapter 10, text 56 and 57 of Chaitanya Charitamrita. Ma a Chaitanya Charitamrita Ádi Lilájának 10. fejezetéből szerettem volna olvasni, az 56. vers, 57. verset. But just like we have these beautiful paintings here, but they're very nicely set off with a picture frame. Ugyanúgy, úgy, ahogy vannak ezek a gyönyörű festmények itt, de még a festményeken kívül ott van a keret is, ami nagyon szépen kiemeli őket. To first start by putting a frame, a context of what we want to speak about. Először szeretnénk a keretét megadni annak, amiről fogunk beszélni. So we may have some doubts about the effectiveness of our self going out and giving books to people and speaking to them about Krishna. Lehet, hogy van valami kétségünk azzal kapcsolatban, hogy mi majd fogunk adni könyveket embereknek, mi majd fogunk prédikálni nekik, megosztani velük a Krishna tudatot. Our time is very short, but I'd like to try to speak about this in a scientific kind of way. Erről, bár nagyon-nagyon rövid az időnk, sásztrából és tudományos módon szeretnék erről beszélni. So in text 56 of Adi Leela chapter 10, Kaviraj Goswami speaks about how Chaitanya Mahaprabhu manifested himself to different persons. Az Ádi Lila 10. fejezetének 56. versében Srila Krishna Kaviraj Goswami arról beszél, hogy Chaitanya Mahaprabhu hogyan nyilvánította meg magát különbözőképpen különböző emberek számára. Bhakti Kripa Koran Prabhu Etina Swarupe Sakshat Avesha Avirbhava Rupe. Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu bestows his causeless mercy upon his devotees in three features: his own appearance, direct appearance, Sakshat, his prowess within someone he empowers, Avesh, and his manifestation, Avirbhav. Az Úr Sri Chaitanya Mahaprabhu 3 arculatában áldja meg baktáit indokolatlan kegyével. Saját közvetlen megjelenésében, Sakshat, felhatalmazottjában megmutatkozó képességei révén, Ávés, valamint megnyilvánulásában, Avirbhav. And Srila Prabhupada's purport. Srila Prabhupada magyarázata. The Sakshat feature of Sri Chaitanya Mahaprabhu is his personal presence. Sri Chaitanya Mahaprabhu Sakshat arculata a személyes jelenléte. Avesh refers to invested power, like that invested in Nakul Brahmachari. Az ávés a másnak adott erőre utal, amellyel például Nakula Brahmachari volt felhatalmazva. Avirbhav is a manifestation of the Lord that appears even though he is personally not present. Az Avirbhav az Úrnak az a megnyilvánulása, amely megjelenik, noha ő személyesen nincs jelen. For example, Sri Sachi Mata offered food at home to Sri Chaitanya Mahaprabhu, although he was far away in Jagannath Puri, and when she opened her eyes after offering the food, she saw that it had actually been eaten by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Sri Sachi Mata például ételt ajánlott fel otthonában Sri Chaitanya Mahaprabhunak, pedig az Úr távol volt Jagannath Puriban. Similarly, amikor az ételfelajánlás után kinyitotta a szemét, látta, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu valóban megevett mindent. Similarly, when Srivas Thakur performed Sankirtan, everyone felt the presence of Sri Chaitanya Mahaprabhu even in his absence. This is another example of Avirbhav. Ehhez hasonlóan, amikor Srivas Thakur Sankirtanát mutatott be, mindenki érezte, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu jelen van, még távol létében is. Ez egy másik példa az Avirbhavára. So it's an amazing thing. Tehát ez egy csodálatos dolog. Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared in the body of some devotees. Sri Chaitanya Mahaprabhu megjelent bizonyos bakták testében.
Which devotees? Melyik baktákéban? The next verse describes. A következő vers írja le. Sakshate sakala bhakta deki nirvisesha nakula brahmachari dehi prabhuda avesha. The appearance of Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu in every devotee's presence is called sakshat. His appearance in Nakul Brahmachari is a symptom of special prowess is an example of avesh. Amikor az Úr Sri Chaitanya Mahaprabhu valamennyi bakta előtt jelenik meg, azt száksáknak nevezik. Amikor Nakula Brahmachariban jelenik meg, mint a különleges hatalom jele, az az ávésára példa. So here, Kaviraj Goswami tells us the straight stuff. Kaviraj Goswami itt nagyon egyenesen beszél velünk. Sakshate Shakala Bhakta. That Chaitanya Mahaprabhu appears in all the devotees. That Sri Chaitanya Mahaprabhu appears azt mondja, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu minden baktában megjelenik. The devotees have a very special relationship with Krishna. A baktáknak nagyon különleges kapcsolatuk van Krishnával. You've heard that a lot. Ezt hallottátok sokszor. In so many different ways. Sokféleképpen. But also in one way you might not have thought so much about. De van egy módja, amire lehet, hogy nem gondoltatok még annyit. My Guru Maharaj once put it this way. Egyszer a Guru Maharajom ilyen módon mondta. He said, if you go to Krishna and you say, hey Krishna Karuna Sindhu, Dinabandhu Jagatpate, oh Krishna, you're the ocean of mercy, please give mercy to me. Hogyha oda mentek Krishnához, és mondjátok neki, hogy hé Krishna, Karuna Sindhu, Dinabandhu, te vagy az kegy óceánja, kérlek adjál nekem kegyet. Then Krishna will say, oh, you have some misunderstanding. Akkor Krishna azt fogja mondani, hogy neked valami félreértésed van. Because I don't have any mercy. Nincsen kegyem. My mercy is with my devotees. A kegyem a baktáimmal van. And in Bhakti Sandarbha, Jiva Goswami explains this at length. A Bhakti Sandarbhában Jiva Goswami ezt hosszasan magyarázza. Because to give mercy to someone, you have to feel some compassion, some sadness. Ahhoz, hogy kegyet tudjál adni, valamilyen együttérzést kell érezned, valami szomorúságot. But Krishna is Satchidananda Vigraha. He's never unhappy. De Krishna Satchidananda Vigraha, ő soha nem boldogtalan. He doesn't know what suffering means. Nem tudja, mi a szenvedés. So Jiva Goswami says that Krishna doesn't have mercy. Ezért Jiva Goswami azt mondja, hogy Krishnának nincs kegye. Now, if I tell all of you that, you may become very depressed. Hogyha ezt mindenkinek így elmondom, akkor lehet, hogy elég depressziósok lesztek. What are we here for? Why are we chanting? What are we doing? Akkor mit csinálok itt? Miért dzsapázom? Miért csinálok mindent? It's okay. Krishna has so much mercy. Minden rendben van. Krishnának sok kegye van. He's an ocean of mercy, Karuna Sindhu. Ő a kegy óceánja, Karuna Sindhu. But what is that mercy? De mi a kegye? Krishna Kripa Srimurti. The embodiment of Krishna's mercy is the devotees. Krishna kegyének megnyilvánulása, megtestesítője. Because the devotees, they take birth in this world, they suffer, they lose their girlfriend, they lose their wife, their husband. Mert a bakták megszületnek ebben a világban, szenvednek, elveszítik a barátnőjüket vagy a feleségüket. The devotees understand suffering. A bakták értik, hogy mi a szenvedés. And so they can give mercy. Ezért ők tudnak kegyet adni. And therefore in Sri Krishna Bhajanamrita, Srila Narahari Sakor describes the quality of the devotees. Ezért Srila Narahari Sakor a Sri Krishna Bhajanamritában elmagyarázza a bakták tulajdonságait. Svadukai paradukani nasayanti mahajanaha parartha eva sadhunam vibhutir jivanam sukam. That the great devotees, when they svaduke paradukani, when they see someone else's suffering, they feel the suffering. A nagy bakták, amikor látják valaki másnak a szenvedését, akkor ők maguk is szenvednek ettől. And by doing that, nasayanti mahajanaha, they destroy other people's suffering. És ezáltal
elpusztítják mások szenvedéseit. Pararta eva sadhunam vibhutir jivanam sukham. This concern for others is the wealth of the devotees. Ez a törődés másokkal, ez a baktáknak a gazdagsága. This concern for others, vibhutir jivanam sukham, this is the happiness of the devotees. Az, hogy másokkal törődjön, ez a bakták boldogsága. We're very selfish. Nagyon önzőek vagyunk. We're very, very absorbed in ourselves. Nagyon-nagyon el vagyunk merülve saját magunkban. Srila Prabhupada has given us some opportunity in a very powerful way to push that aside and make very quick advancement. De Srila Prabhupada lehetőséget adott nekünk arra, hogy ezt az önközpontúságot nagyon gyorsan el tudjuk tolni magunktól, és nagyon gyorsan tudjunk fejlődni. Sanatana Goswami in Krishna Lila Stava, he says, you don't remember, huh? In Krishna Lila Stava, Sanatana Goswami describes this. A Krishna Lila Stavában Sanatana Goswami leírja ezt. Rupa namashrita vishta. A very scientific thing. Rupa nama. When someone ashrita, they take shelter of the holy name or the deity. Tehát magyarázza, hogy Rupa nama ashrita avista. Hogy amikor valaki a Rupánál, tehát a Murtinál, vagy Krishna nevénél keres menedéket, then avishta, Krishna enters into that person. Akkor ávista, Krishna belelép ebbe a szemébe. And that's why the devotees are so bright-faced. És ezért van, hogy a baktáknak úgy ragyog az arca. And to the extent that they leave everything in the material world behind and they fill themselves up with rupa and nama, then those devotees are empowered. És addig a mértékig, ameddig minden anyagi dolgot maguk mögött hagynak, és feltöltik magukat Krishna nevével és formájával, addig nyilvánul meg ez a ragyogásuk. Let's sing a little bit from Harinam Chintamani. Kicsit énekeljünk a Harinam Chintamaniból. Vaishnava nikate jade, paise kata lakshana, deha hoite hoya Krishna Shakti nirasana bolo, Hare Krishna. Vaishnava nikate jadi. Jadi means if. If someone, Vaishnava nikate, they come close to a devotee. Jadi, hogyha valaki nikaték egy Vaishnava közelébe megy, for how long do they have to come close to a devotee? Milyen hosszú ideig kell ott lennie mellette? Kata lakshana. Just for one moment. Kata lakshana, csak egy pillanatig. Then deha hoite hoi Krishna Shakti nirsarana. Then they come in contact with Krishna's power, which is coming from the body of that devotee. Akkor ezzel a Krishna Shaktival, Krishna erejével kapcsolatba kerülnek, ami árad a bakta testéből. This is described in many places. Ez sok helyen le van írva. In the Narada Pancharatra. A Narada Pancharátnában. Krishna mantropasakanam sadjo darshana matrataha satta janmarjitat papan muchate natra sangsaya. Natra sangsaya, there is no doubt. Nincsen semmi kétség. Sadhya darshana matrata, just by seeing, just by looking at someone who's been initiated into Krishna mantra. Csak azzal, hogy ránéznek valakire, akit felavattak Krishna mantrába. You may feel, I'm just very miserable, small person, what can I do? Lehet, hogy ti úgy érzitek, hogy én csak egy nagyon nyomorúságos kis személynek érzem magam, mit tudok én tenni. But Sanatana Goswami says, De Sanatana Goswami Rupa mondja ezt. namashrita vishta. When you take initiation, something happens to you. Amikor avatást kapsz, akkor valami történik veled. When you come to the Hare Krishna temple, something happens to you. Amikor jössz a Hare Krishna templomba, akkor valami Rupa történik veled. namashrita vishta. That name and that form of Krishna enters into you. Krishnának ez a neve és a formája beléd lép.
So Krishna mantopasakanam sadhudarshanamata sata janmarjita papam. Just by seeing a devotee who's been initiated, all the sins that you've had for 100 lifetimes, muchate, they all become destroyed. Ha csak találkozol valakivel, aki avatást kapott, az összes bűn, amit 100 életen keresztül elkövettél, mind megszűnik. Natra samsaya. There's no doubt. Kétségtelenül így van. So still you may have some doubt. I know he has some doubt. Lehet, hogy még ennek ellenére is van kétséged, például neki. But that's true for great devotees like Lila Shuk Prabhu or Gornitai Prabhu. Persze, ez igaz ilyen nagy baktákkal, Lila Suka Prabhura, meg Gornitai Prabhura. I'm just a small devotee. De én csak egy ilyen kisebb bakta In the vagyok. Hari Bhakti Sudodaya there's a description. A Hari Bhakta Sudodayában is van egy leírás. Akshnophalam tvadrisha darshanam hi tanophalam tvadrisha gatra sangaha jiva phalam tvadrisha kirtanam hi sudurla bhagavata hi loke. Tvadrisha. This word is repeated again and again. Ezt a tvadrisha szót újra és újra ismétli a vers. That the purpose of life is fulfilled. Hogy az élet célja beteljesedjen. Akshno phalam tudasa drisya darshanam hi. Just by seeing a devotee, your eyes become perfect. Az élet célja beteljesedik, és a szemeid elérik a tökéletességet csak azzal, hogyha látsz egy baktát. Tano phalam tvadrisya gatra sanga. Just by touching a devotee, Csak azzal, ha megérintesz egy baktát. your body becomes perfect. Azzal a tested tökéletessé válik. Jiva phalam tvadrisam kirtanam hi. By speaking about a devotee, your life becomes perfect. Azzal, hogy egy baktáról beszélsz, az életed tökéletessé válik. Now you're thinking that it doesn't apply to me. De ti azt gondoljátok, hogy rám ez nem vonatkozik. Okay, Sanatana Goswami comments. This verse appears in Hari Bhakti Vilas, and Sanatana Goswami has given a commentary on it. Ez a vers a Hari Bhakti Vilasban jelenik meg, és Sanatana Goswami magyarázatot fűz hozzá. Twadrishanam katanchit tvad anukarana avatam apidarshanam evokshnaho phalam eva anyad api. He says, what to speak of seeing a devotee? Nem is beszélve arról, hogy látni egy baktát. Even if you see someone who's imitating a devotee, Hogyha olyan valakit látsz, aki csak utánoz egy baktát. they're imitating the feelings of a devotee. Ha utánozza egy bakta érzéseit, They're imitating the dress of a devotee. vagy egy bakta ruháját. Just seeing that person can give perfection to your eyes. Már egy ilyen szemét látni is tökéletességet adhat a szemeidnek. There was a friend of mine in America who was doing Sankirtan during a marathon. They were traveling. Volt egy barátom Amerikában, aki a maraton alatt utazó szankirtanon volt. At the end of a long day, he was sitting in the driver's seat of the van, counting the Lakshmi that he collected that day. És az egyik hosszú nap után ott ült a kocsiban, számolta a Lakshmit a szankirtan után. And suddenly he heard a sound outside the car. És hirtelen hallott valami zajt a kocsin kívülről. Turned to his left and looked out the window. És odafordult a bal oldalra ott az And there was ablakhoz. a man with a gun pointed at his head. És ott volt valaki egy pisztollyal a fejére szegezett pisztollyal. And that person said, "Give me all your money, I'm going to kill you." Adod az összes pénzedet, vagy megöllek. So this devotee, he didn't want to do that. Ez a bakta nem akarta ezt This is megtenni. Krishna's money. Ez Krishna pénze. People have given this money for Krishna. Az emberek ezt Krishnának adták. He looked back down at the money Lefele nézett a pénzre, and he just closed his eyes becsukta a szemét, and he started praying. és elkezdett imádkozni. Namaste Narasimhaya Pralada Lada Dayane, like this. And after a moment, he heard another sound. És elkezdett imádkozni az Úr Nrisingadevhez, és egy looked pár pillanat múlva hallott egy másik hangot, And he looked out the window, and that man with the gun, he put the gun down, and that man was crying. és kinézett az ablakon, és az ember leeresztette a pisztolyt, és sírt. I don't know what he saw. Nem tudom, hogy mit látott. It's okay, man. Keep the money. Mondta, hogy rendben van, tartsd meg a pénzt. Just seeing a devotee
Csak azzal, hogy látott egy baktát. I'd like to tell you one story from Orissa. Egy másik történetet szeretnék még elmondani You think it's Orisszából. hard sometimes distributing books or talking to people in the West and downtown Budapest. We used to go to downtown LA. It's really hard. Azt gondoljátok, hogy milyen nehéz elmenni Budapest belvárosába, és ott könyvet osztani, ott beszélni emberekkel. Én jártam ki Los Angelesben, But our acharyas have also és nagyon found the nehéz. same difficulty. De az ácsájáink is ugyanezzel a nehézséggel találták magukat szemben. There was a village called Vanapur. It's still there today. We may take you there sometime. It's in western Orissa. Van egy Eastern falu Orissa, I'm sorry. Kelet-Orisszában, Vanapur, vagy lehet, hogy egyszer elviszünk oda, hogyha eljöttök. And there was a Muslim ruler. His name was Ahmed Beg. Volt egy Ahamabeg nevű muzulmán uralkodó ott. And he was ruling. He forced everyone in his area to become Muslims. És mindenkit a területén arra kényszerített, hogy váljon Mohamedánná. At the same time, all this was going on, there was a big problem in that area. Ugyanebben az időben volt egy nagy probléma ezen a területen. There was a mad, wild elephant who was attacking and killing domestic animals, breaking houses, killing people. Volt egy őrült vadelefánt, aki körbe-körbe mászkált, és megölt házi állatokat, lerombolt házakat, embereket ölt. And when some of the people came and told this Muslim ruler about it, he said, "Oh, everybody's glorifying this Hare Krishna devotee, this Rasikananda. We should call for him. Maybe he És should do amikor something." jöttek az emberek panaszkodni ennek a Mohamedán uralkodónak, akkor azt mondta, hogy jó van, hát mindenki dicsőíti ezt a Rasikanandát, ezt a Hare Krishnás baktát, hívjátok ide őt. We'll see if he's really really a saintly person then. Most majd meglátjuk, hogy valóban szente. And so some of Rasikananda's followers came and warned him that they wanted to do this to him, the elephant. Jöttek Rasikananda Prabhu követői, és figyelmeztették őt előre, hogy ezt tervezik, hogy ezzel a vadelefánttal szembe But teszik. Rasikananda, he thought, if someone's taking shelter of Krishna, what can an elephant do? De Rasikananda Prabhu azt gondolta, hogy ha valaki Krishnánál keres menedéket, akkor mit tud egy vadelefánt csinálni? So he went there and he saw that elephant breaking people's houses and killing people. Oda ment, és látta, hogy valóban ez a vadelefánt lerombolta sok embernek a házát, embereket ölt. And Rasikananda's disciples were with him and said, Guru Maharaj, I don't think this is a good idea. És Rasikananda Prabhu követői mondták neki, hogy Guru Maharaj, én nem hiszem, hogy ez nagyon jó ötlet. You really shouldn't go there. Tényleg nem kellene, hogy oda menjél. And Rasikananda just ignored them. Rasikananda pedig figyelmen kívül And he hagyta started őket, walking right up to that elephant. és kezdett oda menni az elefánt közelébe. And his disciples, they just turned around and ran away. A tanítványai pedig hátat fordítottak és elszaladtak. So that mad elephant suddenly had noticed to hear some person very bravely coming toward me. És akkor ez az őrült vadelefánt észrevette, hogy itt van valaki, aki nagyon bátran jön felém. It became even more enraged and turned to Rasikananda. És ettől még jobban dühbe gerjedt, és odafordult Rasikanandához. But as soon as he saw Rasikananda, something happened to the elephant. De amint meglátta Rasikanandát, valami történt az elefánttal. Because devotees are not ordinary. Mert a bakták nem közönségesek. Rupa namashrita vishta. Because when you start chanting Hare Krishna, you worship the deity, Krishna enters into your body. Rupa námási távista, amikor kezdesz dzsapázni, akkor Krishna formája a murti és a szent név beléd lép. So that elephant came up to Rasikananda and stood there and was looking at him with his little eyes. Jött az elefánt, és egyre közelebb jött Rasikanandához, és csak nézett rá a kis szemeivel. This is a story that's told in the Sikh Mangal by Gopi Janavallabha, the disciple of Rasikananda Prabhu. Ez a Rasik Bangalából van ez a történet, amit Rasikananda Prabhu tanítványa írt. Rasikananda
told the following to that elephant. Rasikananda a következőt mondta ennek az elefántnak. Suno suno oh hey tumi mata kori bar Krishna bhaja sadhu seva koro nirhantai Hare Krishna Krishna, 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 Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Suno suno oh hey tumi mata kori bar Oh hey, you mad elephant, listen to me. Figyelj, te vadelefánt, hallgass ide rám. Krishna bhaja sadhu seva. You should chant Krishna's name and serve the Vaishnavas. Tessék imádni, tessék szolgálni a vaisnavákat és énekelni Krishna nevét. Ez kell Why are you tenned. doing all these bad things? Miért csinálod ezeket a rossz dolgokat? Krishna vina jata deka nahi apanar aji hoite dushta karma nakori ar. Other than Krishna, no one's your friend. Krishnán kívül senki nem a barátod. Krishna mata, Krishna pita, Krishna say jivan. Krishna nabajiya kena mara akarn. Krishna's your mother, your father. Krishna's your life. Krishna az édesapád, édesanyád, Krishna az életed. That elephant started crying. Az elefánt pedig sírva fakadt. And it fell down at the feet of Rasikananda. És leesett Rasikananda lábai elé. And Rasikananda came up to the elephant. És Rasikananda odajött az elefánthoz. And in his big ear, Rasikananda whispered. És oda suttogott a nagy füleibe. Do you want to know what he told the elephant? Akarjátok tudni, hogy mit mondott neki? 16 words. 16 szót. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. And Rasikananda told him, now your name is Sri Gopal Das. Most a neved Sri Gopal Das. And he initiated that elephant. Felavatta az elefántot. And the elephant then went back to the forest. Elefánt visszament az erdőbe. And that Muslim ruler who wanted to test Rasikananda, he was very impressed. A Mohamedán uralkodóra, aki tesztelni akart Rasikanandat, ez nagyon nagy hatást And he tett, became a Vaishnav. és Vaisnava lett. Rasikananda didn't even say anything to him. Rasikananda nem is beszélt vele. So this is the power of the Vaishnavas. Ez a Vaisnava hatalma. And we may not be big devotees, És lehet, hogy mi nem vagyunk nagy bakták, but to the extent that we're hearing the holy name and seeing the deity, de addig a mértékig, ameddig halljuk a szent nevet, és ameddig látjuk a murtikat, you're a different person. másfajta személyek When we vagytok. see someone like Bhaktipad Maharaj, Amikor who's látunk really valakit, mint just Bhaktipad given up Maharaj, everything. aki mindent odaadott, There's no anxieties. nincs semmilyen He has aggodalma, no baggage. nincs... Yeah. Tehát, hogy nincsenek ilyen dolgok, amiket hordoz magával. Puttonya. You just see someone like that. It touches your heart. Ha látok valami ilyen szemét, ez nagyon megérinti a So szíveteket. that's our success if we just go out and just meet people. Ez a mi sikerünk, csak kimegyünk és találkozunk And they emberekkel. just see a devotee. És ők látnak egy Okay, baktát. I know you're not really a devotee. Tudom, hogy nem vagytok igazán bakták, vagy But így even if you're gondoljátok. pretending to be a De devotee, ha még csak tetetitek, hogy bakták even vagytok, if you just dress like a ha csak úgy devotee, öltöztök, just imitating a csak devotee, utánoztok egy baktát, there's still benefit. még akkor is van belőlük Such a wonderful belőle thing. hasznuk. So I've gone over time. I'm sorry. Most túl hosszúan mentünk, We'll úgyhogy go ahead and stop. azonnal Thank meg you kell all állni. very much. We feel very, very blessed to be here at this time and be with all of you. Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta Binda ki, Gaur Premanande, Vanchakalpadarubhischa, Kripa Sindhu Bheva Cha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Ananda Koti Vaishnav Vrinda ki jai. Even all the imitation devotees ki jai. Srila Prabhupada ki.